Sok születésnapokat vígan megérhet. Hogy és mi? Nagyon jó, Miki. Jó, hála bácsi. Én is. Hála Istennek. Hát. Engedje meg, Miki bácsi, hogy a városunk nevében, miniszterelnökünk nevében áttegyünk egy-egy emléklapot születésének 9. évfordulójára. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Ez a város nevében, ez pedig a miniszterelnök úr nevében. Ehhez jön még egy szabadszállási könyv. Igen. Igen. És ugyan nem biztos, de egy üvegból is. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a megemlékezést is és a nagy emléket is. Bízunk benne, hogy 10 év múlva ugyanígy. Isten áldását kérek mindenkinek. Köszönjük szépen. Várom álmaid, mindig elírhest. Vágyok szárnyán lelkedet, magasból repíthest. Ragyogjanak fényesen, rád a csillagok. Hely, most pusztajám, igazán a puszta, mert az ősz oly rossz gondatlan gazda, amit a kikeletés a nyár összegyűjtött, az ősz nagykönnyűen mind elfeséleli, a tél már csak hűt helyét leli. Nincs puskin a rügyáj mél a kolompjával, sem a pásztor legény kesergő sípjával. Dallos madarak is mind elnémultak, nem szól a harsogó haris a fű közül, még csak egy kis prücsöp sem hegedül. Mint befagyott tenger, olyan sík a határ, alatt röpül a nap, mint egy fáradt madár. Vagy rövid látó már öreg korától, és le kell hajolnia, hogy valamit lásson, és úgysem sokat lát e pusztaságon. Abab leves csárdában, a krumpli leves ott mulatgat magában, turus tészta összeveri bokáját, a bákos tészta öleli a babáját. Sárga répa, lipit, lojt, tök káposzta, kapaszkodj, mert csirke csupá, ez a legjobb a világon. Boldog szülinapot, papa! Boldog szülinapot! Ja, kívánok nagyon boldog születésnapot. Titka az, hogy nem szabad elhagyni az embernek magát.